A családi élet és a munka egyensúlya nem csak az édesanyáknak, de az édesapáknak is ad kihívást az életükben. Néha sírással, néha szomorúsággal, de legtöbbször nevetéssel és nagyon sok boldogsággal. Ma arra keressük a választ, hogy friss, újdonsült apukák hogyan élik meg ezt a helyzetet akár a karrierükben, hogyan kapnak támogatást, milyen támogatást kapnak, milyen praktikákat sajátítottak már el saját életükben, és egyáltalán mit hozott számukra az apaság, mennyire segíti őket, milyen új körülményeket találtak, és milyen új lehetőségeik vannak a jövőre nézve, illetve reményeink szerint kapunk egy-két ötletet is arra, hogy mi az, amit még mi tehetnénk, akár mint Deloitte, hogy segítsük az ő életüket, családjukat, a gyermekek növekedését, fejlődését, és ugye egyáltalán a munka és a magánélet, a család egyensúlyát. Üdvözlöm a hallgatókat és a nézőket a Deloitte Respect and Inclusion Dead Talk podcastjának következő epizódjában. Én Zemlényi Tamás vagyok, és engedjétek meg, hogy bemutassam nektek a beszélgetőtársaimat. Remmers Alexet, Kővári Gábort és Bakos Mártont. Ma egy picit a apa szerepről és a szülőségről, a gyerekekről szeretnénk egy picit beszélgetni, hogy mit hoz ez a mindennapokba egyáltalán, hogyan élitek meg, éreztek-e bármilyen változást ebben, hogyan lendültök túl ezen a kihíváson, és nyilván milyen szépségeket és újdonságokat hozott az életetekben az elmúlt időszakban. Kezdjük először így a ti apa képetekkel. Én el tudom mondani az enyémet, nekem nagyon sok mindent adott, meg indított az én édesapám. Ő egyébként hivatásos katona volt, majd tűzoltó, és ugyan nem terelt vadakat, de nagyon későn kezdte az egyetemet, és utána lett ügyvéd, úgyhogy elég ilyen fura karrier íve lett, de mint édesapa és mint mentor, meg role model, azt gondolom, hogy nagyon sok mindent tudok tőle elhozni. Hogyan emlékeztek ti vissza édesapátokra, hogy mennyire szolgált számotokra példaképként, és mennyiben volt hatással akár a karrieredre is? Ugye az én apám, vagy hát én is viszonylag még fiatal vagyok, tehát az én apám is 50-es évek elejénél jár, még csak. Ő egyébként mérnök. Vannak olyan területek az életben, ahol abszolút példaképként szolgál, tehát nem tudom, szakmailag, karrierben ő elég jól oda teszi magát, oda tette mindig is magát, úgyhogy ezeken a területeken abszolút példakép. Vannak olyan területek, amiket meg szeretnék másképp csinálni. Nem azt mondom, hogy rossz példát mutatott, egyszerűen más világ volt, ugye? Akkor még nem volt home office, nem volt ez a nagy családközpontiság, ami napjainkban is van, tehát őre azért eléggé úgy emlékszem vissza, mint egy ilyen apuka, aki nem tudom, ilyen, este 7 után ér haza a munkából, reggel, amikor én felkelek, ő már nincs ott. Hétvégén nyilván foglalkozott velünk, és mondom még egyszer, nem hibáztatni akarom az apámat, egyszerűen más világ volt, és szerintem most más lehetőségek vannak, jobb lehetőségek, úgyhogy próbálom ennek az előnyeit élvezni. Én függetlenül attól, hogy egyébként a végzettségünket tekintve azonos édesapámmal, valahogy szakmailag meg karrier szempontból sose tekintettem rá egyébként úgy, hogy én is ilyen szeretnék lenni, vagy tehát valami fajta role modellre. Gondolom a korunkból fakadóan az elfoglaltsági motívum az megvan, de én azért hoztam el tőle a magánéletből olyan dolgokat, amiket meg szeretnék én is saját családomnak megadni. Elsősorban azt a fajta, hogy is mondjam, ezt a készenlétben levésnek az érzését, hogyha bármi történik, akkor ott vagy, el tudsz jönni, megoldod, és akkor tudod kezelni a helyzetet típusú törekvés. Ebben szerintem nagyon jó volt. Mert igazából még most is az, csak most már ugye kevésbé szorulok rá, vagy most újra megint egy kicsit jobban kisgyerekkel, de ez nekem egy ilyen erős motívum, amit hozok. Hát én bizonyos szempontból atipikus családban nőttem fel, tehát nálunk nem édesapám volt a főkereső, hanem édesanyám.
Édesapámra inkább úgy tekintettem, mint az a, hát hogy mondjam, ilyen stabil és kiszámítható bázis, aki többet volt talán velünk, és hogy mondjam, tehát így egyben tartotta ilyen szempontból a családot, amíg mondjuk édesanyám utazgatott folyamatosan így a munka miatt. Hát egyébként ő is tehát hasonló gazdasági végzettségű, mint én. A Külker főiskolán ismerekedtek meg a szüleim, viszont ő utána nem futott be egy ilyen nagyon kiemelkedő karriert, tehát ilyen beszerzőként dolgozott szinte világ életében. Viszont cserébe hát a családja volt az első ilyen szempontból, tehát ott volt mindig nekünk, stabilan foglalkozott velünk, ő volt az, aki a hétköznapokban is hát figyelt a gyerekeire. Ilyen szempontból nyilván ezt a részét szeretném én is továbbvinni, de ugye azért mellé téve azt is, hogy karrierben meg azért kicsit túlnézek ezen, és valahol így a két szülőm közé próbálok megérkezni. Tehát, hogy nem is ugye mindent feláldozó a munkaoltárá, mint ahogy mondjuk édesanyám csinálta. Tehát, hogy ő azért nagyon, tehát ő egy nagy nemzetközi IT cégnél volt egyébként régiós vezető, és hát ugye ebből fakadóan nagyon sok stressz, nagyon sok munka. Volt olyan időszak, amikor évekig gyakorlatilag minden héten utazott valahova külföldre. Valahol így a kettő között egy ilyen arany középutat próbálok keresni. Mint egy ilyen skála lenne egyébként az apaképeink. Ki mennyire, nem tudom, karrierista, nem karrierista, mennyire ér rá a családra, mennyire nem. Úgyhogy ja, érdekes. Sokrétű. Igen. Megosztjátok velünk meg a hallgatókkal, hogy egyébként a gyerekek száma, életkora, csak hogy azért egy kicsit képbe legyenek a hallgatók, nézők, hogy ki hol tart most ezzel? Kislányom, ő áprilisban lett 3 éves, a kisfiam pedig szintén áprilisban 1 éves. Úgyhogy nekem 2 gyerekem van, ők ketten. Nekem úgy szintén 2 kisfiam van, vagy hát 2 gyerekem van, és viszont mindkettő fiú. A nagyobbik ő 2,5 éves lassan, a kisebbik viszont most 10 hónapos. Én vagyok a legfrissebb ebben a bizniszben, az én kislányom az áprilisban született. Hát és egyelőre egy. Egyelőre egy a száma a gyermekeknek, igen. Hát akkor azt tudom mondani, hogy bármilyen kihívások is vannak, azok azért alakulni fognak, és egyre könnyebb lesz, ahogy ők is nőnek, és egyre több mindent tudnak maguk ellátni. Nekem a kisfiam 7 éves, a kislányom pedig 9, úgyhogy most már iskola, és azon kívül mindenféle elfoglaltságok, úgyhogy minden kornak megvan nyilván a maga lehetősége, kihívása, meg szépsége is, úgyhogy te ezt majd is tapasztaljátok. Volt egyébként valamilyen kőbevésett tervetek ebben az időzítés szempontjával, vagy mikor gondoltátok, hogy úgy elérkezett az ideje, vagy ez csak úgy jön, és akkor menni kell a flow-val, vagy volt esetleg ilyen nagyon-nagyon kitalált időpont, intervallum, akár a karrieretekkel összekapcsolva, vagy anélkül? Hát nálunk ez érdekes volt. Én szerettem volna már relatíve hamar gyereket vállalni, tehát mi 2011-ben házasodtunk össze a feleségemmel, és ehhez képest ugye 22-ben értünk oda. Ugye az elején még ez nem volt egy ilyen nagyon szilárd elképzelés, hogy mindenképpen az esküvő után azonnal a gyerek, de úgy voltam vele, hogy ha jön, akkor nincs ellenemre. Viszont ugye a feleségem meg pont ennek az ellenkezője volt, tehát hogy ő még akkor ráadásul egyetemen tanult, mondta, hogy akkor először bachelort be szeretné fejezni, akkor mestert szeretné csinálni, akkor ugye nem szeretne ilyen junior poziból elmenni, szülni, stb. Tehát hogy ezeket így mind szépen türelemmel kivártam. De hát aztán ott tartott, akkor utána még gyerekkori traumák feldolgozása, és akkor mire odaérkeztünk, addigra már azért hát elment jó néhány év. Én már így kezdtem aggódni, hogy nem tudom hány éves leszek, mire felnőnek a gyerekek. De hát őszintén szóval lényeg, hogy itt vagyunk, és eljutottunk ide. Hát mi nem 2011-ben házasodtunk, egy kicsit inkább egy ilyen későbbi, vagy egy karrierben előrébb lévő embereknek a kapcsolata, amiből nálunk házasság, aztán gyermekvállalás lett, tehát ilyen szempontból szerintem egyikünk se kötötte karrierhez feltétlenül, de hát már azért elég, nem azt mondom, hogy senior poziba, de nem is szuper junior poziba volt egyikünk sem, mire mi odáig eljutottunk, hogy összekössük az életünket, és onnantól elég exaktul megvolt mindkettőnk fejébe, hogy nyitottak vagyunk arra, hogy akkor ebből gyerekvállalás legyen. Aztán így értünk oda
az élettel. Úgyhogy nem voltak egyébként nagyon konkrét elképzelések. Én még egy másik generáció vagyok hozzátok képest, de hogy én elég tudatosan terveztem ezt, úgyhogy én megterveztem mindent előre, hogy hány évesen kell összeházasodnom, és hány évesen kell az első gyerekemnek, másodiknak meglennie, hogy igazából csak és kizárólag azért, hogy amikor én eljutok, meddig juthatok el támogatás szempontból az ő életükben, vagy az ő életkorukban, úgyhogy picit ilyen tudományosabb alapra helyeztem, de nyilván ez semmit sem változtat a szépségén és az előnyén, úgyhogy, de nyilván ezzel menjünk tovább. Beszéltetek arról, hogy amikor édesapátokról volt szó, hogy nyilván ez egy másik generáció volt, egy másik korszak, és hogy ők másképp álltak még talán a gyerekneveléshez, karrierhez és a kettőnek az ötvözetéhez. Hogy ti ezt most hogy látjátok így akár a családon belüli fő szerepek, nemi szerepek átalakulása, esetleg egyáltalán tapasztaljátok-e, vagy hogy élitek meg ezt ugye mindenkinek igazából nagyjából pici gyermeke van, úgyhogy még bölcsőde, óvoda, vagy még akár az előtt is álltok, úgyhogy valószínűleg nagyon-nagyon sok időt, energiát és odafigyelést igényel az édesanyja mellett természetesen, úgyhogy ott vagytok ti is. Hogy ezt hogy látjátok? Miben más? Miben más, akár, hogyha más egyáltalán egyébként? Akár a nemi szerepek így a családon belül, vagy a családi szerepek? Hát nálunk mindenképp más, mint amiben én mondjuk felnőttem. Ilyen szempontból az én ilyen családképem azért inkább ez a hagyományosabb, tradicionálisabb felfogásból érkezik, vagy ez a tapasztalat. Ehhez képest mi most szerintem azért máshogy működünk. A feleségemnek is azért más elképzelései vannak a karrierről, mint az mondjuk általános volt 30 évvel ezelőtt, meg ehhez mérten ez a ki a főkereső a családban, ez is azért máshogy néz ki. Ami nyilván egy olyan helyzet, vagy egy olyan változás, ami szerintem nincsen semmi gond. Én ebben nagyon szívesen vagyok partner, legalábbis ezt gondolom magamról. De hát erről őt is meg kell kérdezni. És az, hogy mondjuk az anyákban, vagy a nőkben jobban megvan az igény arra, hogy az apa többet legyen otthon, meg több időt töltsön a családjával. Én azt gondolom, hogy ez részemről legalábbis teljesen oké, nagyon, nagyon szívesen igyekszem ezt minél jobban abszolválni. Nyilván most még olyan nagyon ez nálunk, ugye nagyon pici a gyerek, ez nem is kérdés, mert nyilván ő még azért elég sok törődést, meg odafigyelést igényel, hogy működjön, de én azt gondolom, hogy ez egy olyan változás az én általam tapasztaltakhoz képest, ami azért nem biztos, hogy a rossz irány. Ti? Hogy látjátok ezt? Én egyetértek, szerintem sokat változott a világ, és igen, ezzel is egyetértek, hogy az anyukák, feleségek igénylik azt, hogy többet legyen otthon az apuka, meg több ilyen, már nem csak ilyen családfenntartó szerepben marad meg az apuka, hanem tényleg, nem tudom, pelenkázni, altatni a gyereket, kelni hozzá, stb., vinni, hozni, oviból, bölcsiből, akárhonnan. És hát szerintem ez amiatt is van, mert a lehetőségek megvannak erre. Úgyhogy én is így látom ezt, hogy amivel szerintem sincs semmi baj. Sőt, ez kifejezetten jó nekem ilyen tök jó egyensúlyt ad az életemben egyébként, hogyha látom azt, hogy mindig van egy ilyen fix teendőm a gyerekekkel minden egyes nap, ami kicsit kizökkent a munkából, és nem tudok benne ragadni így melóban. Úgyhogy szerintem ez tök jó. Hogy néz ki egyébként el tudjátok mondani, hogy néz ki egy napotok? Úgyhogy egy átlag nap. Nyilván abban, hogy persze jöttök dolgozni, akár hibrid megoldásban, vagy iroda, vagy otthonról, de hogy egyébként pont így a gyerekekkel kapcsolatban mik azok, hogy vannak-e bevett rutinok egyébként, vagy hogy néz ki egy napotok, csak úgy, hogy el tudjuk képzelni? Hát elkezdem én nálunk, ez relatíve jól kiforrott. Hát ugye általában én vagyok az első, aki felkel, mostanában eljutottunk ide,
szerencsére, úgyhogy mondjuk cserébe későn fekszenek le a gyerekek, de mindegy, ez a hátránya. Úgyhogy egy gyors zuhany után gyakorlatilag én általában, tehát én végeztem a készülődéssel, addigra ugye már legalább egy, vagy akár mind a ketten felébredtek. És akkor ugye aki már ébren van, azt leviszem magammal, elkezdődik a reggeli készítés, akkor nyilván, hogyha a kisebb az, akkor banándarabolok, nem tudom, etetem, stb. Meg hát egyébként elkezdem összerakni a reggelit, kávéfőzés, ez meg az gyümölcspucolás, mindenféle. És akkor ugye, hát nyilván igyekszem, tehát mielőtt mondjuk, hogyha bejárós napról van szó, mielőtt elindulok a munkába, addigra hát legalább mondjuk a reggelizésen ugye túlessünk, vagy hát így a reggeli rutinból amennyire lehet kivegyem a részemet. És akkor utána ugye hát gyakorlatilag este 6-7 felé kerülök újra oda, hogy akkor újra a családdal vagyok jó esetben. Mondjuk ilyen szempontból ez a 7 óra ez valamennyire kritikusnak is tekinthető most a jelen fázisban, mert a 2 gyerekkel azt tapasztaltuk, hogy ha mondjuk nem tudom, hogy 8-ra érek haza, akkor addigra már a helyzet, az főleg az első fél évben az nagyon durván el tudott szabadulni. Tehát, hogy jellemzően arra értem hozzá, hogy mind a 2 gyerek üvölt, mint a fába szorult féreg, a feleségem nem tudja őket lecsillapítani. Ugye az egyiket már altatni kéne, a másikat nem tudom mit csinálni kéne, és hogy, tehát egyszerűen gyakorlatilag ahhoz, hogy ágyba rakjuk a 2 gyereket, ugye, tehát két ember kell, és ezt az esti rutint ugye ketten tudjuk normálisan lehozni, ami azt jelenti, hogy ugye 8-tól, hát nem tudom, kb. 10-ig, mire ez így nagyjából lemegy, addig így kiesek egyébként a munkafronton, tehát hogyha valami ég a ház, vagy akármi van, akkor is akkor általában nem vagyok elérhető. És akkor utána felveszem a fonalat, hogy hát tényleg ég a ház. Nálunk még ugye hozzátartozik, hogy van egy kutyánk is, és akkor még az esti rutinba általában azt is be kell illeszteni, hogy akkor vagy gyerekekkel kiegészülve, vagy nélkülük, de akkor mondjuk elviszük a kutyát egy nagyobb sétára. Ideális esetben mondjuk nyáron ez azt jelenti, hogy a 3-as határhegyi reptérre kimegyünk gyerekekkel felpakolva, a nagyobbik már szalad, a kisebbik az háton, és akkor közben meg labdáztatjuk a kutyát, egy jó kör, és akkor utána vissza. Az altatásnál meg a bevett megosztás az az, hogy én altatom a nagyobbat, feleségem a kisebbet, és akkor hát 10 körül, hogyha végzünk vele, akkor utána találkozunk lent. Tehát így nagyjából ez a... Nálatok valami praktika, amit így említenétek, hogy bevett szokás, rutin? Nálunk fordító van egyébként, ott általában én kelek fel utoljára. Általában a gyerekek ébresztenek. A feleségem nagyon korán kell, ő minden reggel 7 és 8 között sportol, és nem tudom, fél 8-kor általában kisfiam kell fel utána, másodjára, és akkor kb. Én arra kelek, hogy ő sír, hogy én felébredt, úgyhogy én vagyok, nem tudom, fél 8-8 között a gyerekekkel, én reggelizhetem őket, és most a lányom, ő most kezdte az ovit, ő egyébként járt bölcsére, ott is hasonlóan csináltuk, hogy én, ha bejárós napon van, akkor én viszem most az oviba, és én is megyek érte egyébként 3-kor, és 4-kor, kb. Egy ilyen órás művelet ez a hazaút, 4-kor akkor én folytatom otthon a munkát. Hát nálunk azért az én szerepem az evésében a gyermeknek még egy kicsit kevésbé aktív, korából fakadóan, de én kelek először. Nekünk is van kutyánk, úgyhogy általában azért az szokott lenni nem bejárós napon, hogy akkor nagy séta lehetőleg együtt már, így mindannyian, és akkor a gyerkőc is levegőzik. Utána otthon, és akkor tudunk együtt ebédelni mondjuk, jobb esetben, és este ilyen fél 6-6-tól indul az esti program, kutyaséta, fürdés, evés, alvás, nálunk azért a gyerkőc még viszonylag korán azért elalszik. Nyilván bejárós napon ez annyiban változik, hogy akkor ott a reggel egy kicsit más, de este ugyanúgy próbálok erre a nem tudom, fél 6-6-ra hazaérni, és akkor az úgy nem tudom, inkább 2 óra az nekem is ott kiesik, és hogyha nagyon kell, akkor utána még vissza tudok csatlakozni, hogyha ha valami olyan van, de ez az ilyen esti rutinnal, ez a kutyaséta, aztán fürdünk, aztán eszünk, aztán próbálunk aludni típusú megoldás, ez most már úgy nagyjából működik egy ideje. Hogy meddig, azt nem tudom. Mostanában elkezd jönni a foga, úgyhogy
Hát, ahogy mondtam, mindenkor. Nálunk azért, hogy is mondjam, a kiforrott rutinok azok inkább ilyen pár hétig. Igen, utána újra tervezés. Azt mondjátok el nekem, arra vagyok kíváncsi, hogy én tudom az én példámról, hogy nekem mit adtak a gyerekek, és a munka szempontjából, a munkához való hozzáállásom, vagy egyébként a napi munkavégzésem milyen volt előtte és milyen volt utána. És az egyik a logisztika és a időben hazaérés, elindulás része, de úgy egyébként a hozzáállás és az, hogy milyen munkai környezetet akarok teremteni magam körül, vagy egyáltalán hogyan viszonyulok másokhoz, abban éreztem egy nagyon erős változást, ahogy megszülettek a gyerekeim. Az konstans, és azt gondolom ti is érzitek, hogy, és még most sem múlt el, hogy nem telik el úgy nap, hogy ne aggódnék értük, hogy vajon mi történik velük, úgyhogy ez azóta egy ilyen állandó gondolat, az mióta megszülettek létezik. De hogy azt éreztem, hogy sokkal inkább, nyilvánvalóan sokkal jobban el tudtam és meg tudtam érteni azokat a családosokat, akiket esetleg előtte nem értettem, akár csak a munkaidő beosztás szempontjából, vagy a különböző témákhoz való hozzáállás szempontjából, de így HR oldalról egyébként is nagyon sok új perspektívát nyitottak meg, amiket eddig nem az én szenzoraim vagy a radarom eddig nem észlelt, úgyhogy ezt én nagyon-nagyon pozitívnak élem meg, hogy ti egyébként így a munka világában, vagy a napi munkavégzésben, most a logisztikán túl éreztek valamit, amit így kaptatok, vagy ami így változott így egy csapásra, ahogy hazaérkeztek a kórházból? Szerintem egyébként igen, de valahogy ilyen nehéz kézzelfoghatóvá tenni, hogy mit. De igen, én is ezt érzem, de nem tudom, hogy lehet, hogy furcsán hangzik azt mondani, hogy empatikusabb lesz az ember ilyenkor, vagy megértőbb, de talán igen, talán úgy látja azt, hogy inkább az ilyen a munka van értünk, és nem fordítva. Igen. Uh-huh. Igen, egy kicsit nekem is az, hogy azért a fontos szónak az értelme azért átalakul ezzel, hogy én magamon azért azt elég jól vissza tudtam mérni, hogy mit tekintek annyira fontosnak, hogy miután elaltattam a gyereket, akkor utána még visszaüljek. Ez korábban, tehát ugye egyrészt ad egy fix ilyen kizökkenési pontot, amikor kiszállsz, és azért az, hogy utána mit tekintesz tényleg fontosnak, azért az szerintem egészen más, mint ha folyamatosan csak ülnél benne. Meg igen, tehát ez a megértés része szerintem mind munkatársakkal, vagy bárki mással egyébként az ismeretségi körödben, hogy ja igen, eddig azt hittem, hogy nem is értem, hogy ő ezt miért csinálja, vagy miért így, vagy tényleg más családos kollégáknál, hogy akkor ő is akkor el kell menni a gyerkőcére, meg nem tudom, sokkal inkább úgy fordulsz már ehhez, hogy hát igen, most már így értem, meg átérzem, meg azért ez azért nem arról szól, hogy akkor te az, hogy kilépsz a munkából, akkor igazából hazamentél pihenni feltétlenül, hanem ezt így sokkal máshogy éli meg, vagy kezeli az ember szerintem. Abszolút. Mióta ebben vagytok, ebben az új élethelyzetben, azóta egyébként, ha most a cégre és a munkai környezetre visszakanyarodunk, tudtatok kapni tőlünk a cégtől egyébként támogatást ez irányba, akár a picit megváltozott körülményeket tekintve, vagy a helyi csapatotok hogyan tudott ebben támogatni benneteket, ha igen, és mik voltak azok? Nekem az első gyerekem a Covid alatt született, 2021-ben, és akkor jött be ez a nagy home office-ozás, úgyhogy kicsit a helyzet is támogatott minket, de egyébként abszolút a cég is. Tehát én nem tudom elképzelni azt, hogy amikor én itt kezdtem, akkor például megoldható lett volna, hogy akkor minden nap én megyek a gyerekért, és akkor 1 órát nem vagyok, 4-től akkor visszaülök, főleg mert ugye senki más nem volt home office-ban, tehát úgy gyakorlatilag egy kicsit ilyen, nem tudom, kívülálló lettem volna, amikor mindenki benn van az irodában, én meg nem tudom, otthonról folytatom, de ez most így abszolút lehetséges, és azt veszem észre, hogy a cég is támogat ebben, és semmi
probléma nincs, berakom a naptáramon, 3 és 4 között nem vagyok elérhető, és ennyi. Úgyhogy szerintem igen, szerintem támogatóbb lett a cég. Nekem is nagyon pozitív tapasztalataim voltak ilyen szempontból, tehát már az elején is, én ugye úgy érkeztem, hogy miután beléptem, kb. 1,5 hónappal később született meg az első kisfiam, tehát még kb. Próbaidő alatt. És hát ehhez képest ugye szerintem kb. Pont az első komolyabb ügyfélprojektre kerültem rá ebben az első időszakban, és ugye nyilván annak ellenére vettek be egy projektcsapatból, hogy mindenki tudta, hogy akkor most 2 hétre el fogok tűnni majd, amikor megtörténik ez a nagy esemény. És nyilván ezt feldolgozták, lehet, hogy a csapat az alatt az idő alatt még jobban oda kellett, hogy tegye magát, hogy helyettesítsen, de mindenki nagyon támogató volt, és hogy mondjam, tehát kezelte ezt a helyzetet. Utána a második gyerkőc érkezésén is tehát relatíve sok szabadságot ki tudtam venni, tehát ugye a 2 héten túl még plusz 2 hét normál szabadságot is hozzátettem. Ugye utána ezt az esti rutin kezelést minden projektnél azért elfogadták, tehát nem volt ebből sosem probléma. Úgyhogy én azt mondom, hogy ez abszolút pozitív volt. Én az új ilyen Parental Policy-nak az egyik első élvezője vagyok egyébként, úgyhogy az egy ilyen pozitív fejlemény volt így, hogy ennyit tudtam otthon lenni, amikor született a gyerkőc. De azóta is hát azért azt gondolom, hogy olyan őrületesen nagy titkot nem árulok el azzal, hogy az én munkarendem a mostanihoz képest szignifikánsan más volt a gyerkőc előtt, de ez egyáltalán nem okozott semmiféle fennakadást azóta, hogy ezt így máshogy csinálom, és akkor van ez a nem mondom, hogy beállt, de hogy van ez a délutáni slot, ami nem működik, mert akkor igazából van más, amivel foglalkozni kell, és ebből sose volt semmiféle konfliktus, vagy probléma, vagy bármi ilyen negatív élményem. Ezt mindenki érti, mindenkivel meg lehet beszélni, mindenki kellően rugalmas. És egyébként hogy látjátok, hogyan lehet egy munkai kultúrát még támogatóbbá tenni? Leginkább most az apák számára, ezeken túl, amiket elmondtatok. Lehet akár több olyan céges eseményt szervezni, ami akár nyitott család számára is. Tehát más helyeken egyébként volt erre példa, hogy mit tudom, sportnap, vagy bármi, és akkor ugye nem csak kifejezetten a kollégákkal lehet találkozni, hanem akkor lehet hozni gyerekeket, feleséget, mit tudom én, és akkor nyilván ez is még így a kötődést még talán tovább erősítheti. Most így elsőre ez ugrott be. Ne felejtjétek, december 6-a. Ja, Mikulás, igen. Eddig még nem éltem ezzel a lehetőséggel, de most már beledültek a gyerekek. Már éljetek vele, igen. Más egyéb ötlet, ha várni? Szerintem ez egy kicsit ilyen role modeling kérdés, hogyha valaki kicsit fiatalabban vagy juniorabb szinten, aki tervez ilyet, az tényleg megtalálja azt a fajta szeniorabb karaktert, aki mondjuk olyan életet él, amit ő akkor így elképzelhetőnek lát, hogyha ezek a karakterek megvannak, és ezt ők így tudják, vagy felismerik, meg megfelelően segítünk adott esetben ebben, az szerintem ebben segít. Én azt gondolom, hogy ez azért tipikusan egy olyan iparág vagy szakma, ahol azért ez nem, főleg juniorabb szinten nem egyértelmű, hogy ezt így lásd, hogy egyébként ez tud működni később családdal is. Egyébként láttok valami szignifikáns változást abban, hogy azáltal, hogy apukák lettetek, milyen hatással lett a karrieretekre, vagy ezt meggyorsította, lelassította, átalakította, vagy bármi hatást éreztek, láttok? Szerintem nehéz megmondani, hogy most hol tartanék, hogyha mondjuk nem lennének a gyerekek, és nem is akarok belegondolni. Úgyhogy, de én azt gondolom, hogy összeszedettebb lettem jóval. Tehát mondjuk, hogy ez is talán a logisztikának a része, de tényleg jobban tervezem az időmet, jobban van egy elképzelésem, mi az, amit ma el akarok végezni, mi az, amit nem. Szerintem előtte nem volt ilyen, úgyhogy én el tudom azt is képzelni, hogy akkor is, hogyha mondjuk most nem lennének a gyerekeim, és több időt szállnék a munkával, hátrébb tartanék egy picivel.
Én erre nem tudok ennyi időtávlatában válaszolni, hogy ez ennek bármiféle implikációját így érezném. Hát én sem igazán tudok rá mit mondani. Hogy mondjam, azt el tudom képzelni, hogyha nem született volna meg az elmúlt 2,5 évben a 2 gyerkőcöm, akkor lehet, hogy még több energiát tudtam volna a munkába beletenni, de hogy most ebben a gazdasági környezetben ennek lett volna eredménye karrier szempontból, afelől azért vannak kétségeim. Tehát őszintén szóval nem látok ilyen szempontból szignifikáns különbséget. Én azt gondolom, nem is összehasonlítani kell, hogy mi lett volna, vagy mi másképp történt volna. Én azt gondolom, hogy ennél csodálatosabb dolog nem is történhet veletek, mint hogy megszülessenek a gyerekek, és lássatok őket felnőni, és ez hozzáadjon a mindennapotokhoz, és hogyha egyébként ez plusz még hozzá tud akár a karrieretekhez, vagy a ti hozzáállásotokra a munkáján, akkor az azon felül még több. De szerintem pont elég az, hogy ti apukák lettetek, ebben kiveszitek nagyon a részleteket, és igyekeztek segíteni ott, ahol tudtok. Ez nagyon sok pozitív dolgot hozott láthatóan az életetekbe, és szerintem, hogyha ezt egyébként ennek egy részét át tudjátok forgatni, és már, ahogy elmondtátok, érzitek is a munkavilágába, és akár empatikusabbak tudtok lenni, akár összeszedettebbek, akár a logisztika oldaláról sokkal jobban oda tudtok figyelni, akkor ez nem lehet más, csak és kizárólag pozitív dolog. Úgyhogy én azt gondolom, hogy család az első, ezt ti is elmondtátok, úgyhogy minden utána következik, és ha ez segít és támogat, akkor az pedig annál jobb. Egyébként hogy látjátok, hogy mi az, amit mi, mint Deloitte tudnánk még adni, akár az apák életébe, támogatásába, munka-magánélet vonatkozásában, ha van bármi ötletetek, amit szerintetek nekünk még át kellene gondolnunk, vagy esetleg hallottatok máshol, hogy máshol működnek, ami mindenképpen elősegíteni, vagy támogatná a ti még jobb léteteket, életeteket. Minden évben el tudok fogadni plusz 2 hét szabadságot. De én azt gondolom, hogy itt nem elsősorban a szigorúan vett benefitek oldalán lehet ezt megfogni. Itt szerintem az a lényeg, hogy akikkel együtt dolgozol közvetlenül, abban a csapatban meglegyen ennek az ehhez szükséges rugalmasság, hogy te ott tudjál úgy működni, hogy közben apa vagy, és otthon is vagy. Ha ez megvan, és ennek van egy kvázi elismertsége, akkor én nem gondolom, hogy itt persze minden benefitnek örülünk, de azért a mindennapjaidat inkább az határozza meg, akikkel így közvetlenül dolgozol. Én ismét kreatívkodtam itt gondolkodva, tehát még esetleg egy szabatikál opció, mondjuk, hogyha a gyerekek betöltenek egy bizonyos kort, tehát mindig át lehet ezt gondolni, lehet még fejleszteni rajta. De egyébként tehát szerintem ez már egy nagy lépés volt, hogy az apa szabadságot ugye megemelte a cég, tehát ez hát sajnos mi itt ketten elmaradtunk róla, de... Hát a következő babánál mindenképpen. Köszönöm szépen nektek a mai beszélgetés és a bizalmatokat, meg hogy megosztottátok a történeteket. Remélem, hogy sok mindent tudtunk adni a nézőknek és a hallgatóknak a apaságról, apává válásról, és hogy ez mit hoz a ti életetekben, és hogy ez milyen kapcsolata van akár a karrierrel. Köszönöm szépen az időtöket, és így tovább kitartást, és segítsétek az otthoni életet, családot, ahogy csak tudjátok, és sok boldogságot kívánok nektek. Köszönjük szépen. Köszönjük. Köszönöm a figyelmet a mai podcastunkra. Kövessetek minket a minden social médiás felületünkön. Ez volt ma a Respect and Inclusion Dead Talk epizódja. Remélem, hogy hasznos tanácsokat, élményeket tudtunk számotokra adni az apasággal kapcsolatban.